Vagy beleszaladhat akár a késbe is, hogyha a DVTK-nak úgy jön ki a lépés, és nem tud kijönni az apátiából az óvári csapat. Az helyzet, Jurek, gól! A 73. percben itt az egyenlítés. Gratulálok a győzelemhez, szerinted miért múlt ez a siker? Hát én úgy gondolom, hogy nagyon jól játszott a csapat, és csapatként tudtunk működni a pályán, aztán ezért sikerült megfordítanunk a mérkőzést és megnyerni a meccset. Hogyan láttad azt a szakaszát a találkozónak, amikor még a kispadon ültél? Hát szurkoltam, hogy lőjünk egy gólt, aztán hogyha beállok, azért könnyebb úgy játszani, de én úgy gondoltam, akkor is uraltuk a mérkőzést, voltak helyzetek, amiket nem rúgtunk be, aztán kaptuk ezt a gólt, amit ott egy falt volt, vagy nem folyta le Spori, aztán kontrából gólt lőttek, de csapat erősségét mutatja az, hogy meg tudtuk fordítani a mérkőzést. Csatárok sorsa az, hogy akkor állítják be őket, amikor baj van, amikor gólt kell rúgni, hiszen ez a feladatuk. Te milyen feladattal léptél a pályára? Hát, mint ahogy mondtad, ugyanúgy gólt kell szerezni, 0-0-án álltam be, ilyenkor persze, vagy gólpaszt kell adni, úgyhogy, de hál' Istennek sikerült is, megnyertek a mérkőzést. Feljavult a DVTK, addig sem rossz támadó játéka, többek között a Tecserinek is köszönhetően. Hogyan érezted magad a pályán? Jó volt játszani, mikor játszom, mindig élvezem a focit, úgyhogy most is élveztem, most jó volt. Nem csak egy gólpaszt adtál, hanem volt egy nagyon szép lövésed, és kettő szép lövésed egy támadáson belül ráadásul. Hát igen, eltaláltam a labdát, lehet, hogy kicsit lejjebb kellett volna a lőjem, akkor gól, de az a lényeg, hogy megnyertek a mérkőzést. Mikor tudtad meg azt, hogy mit játszott az MTK haladás ellen? A meccs végén. Meccs végén értesültünk, hogy kikapott az MTK, úgyhogy ez felértékelődik, ez a győzelem. Így. Hogyan látod most a DVTK-nak a helyzetét ezek után? Ugye 3 pontot tudtunk az MTK-ra verni. Igen, de mi úgy gondolom, hogy mindig a következő mérkőzésre koncentrálunk, aztán most jön a Mosó-Magyaróvár, otthon kell tartani a pontokat, és akkor így lépésről lépésre haladunk előre. A célunk felé. Idén tavasszal kevesebb lehetőséget kaptál, ilyen gólpasszokkal vissza tudod verekedni majd a kezdőcsapatba? Azon vagyok, így van, hogy mindig, mikor pályára lépek, bizonyítsak, aztán majd az edző múlik, hogy dönt. Könyves könnyen bevezethette, és egy óriási gólt Könyves Norbert!